Viki, te mit csinálsz? Hát készülök a Tiszai Challenge-re. Nem hallottál még róla? Minden évben megrendezik. Nem is gondolnád, hogy ezen a gyönyörű, csendes helyen pár hónap múlva mekkora őrület veszi kezdetét. Időben el kell kezdeni a tereprendezést. Egy folyó, egy út és egy kihívás. A nyugalom pedig percek alatt átalakul izgalommá. 10 kilométer, ahol csak te és a víz léteztek. Ez nem verseny, ez egy kihívás önmagadnak. Ha egyszer átéled, örökre a részed marad. Kihívás teljesítve jöhet a lazítás, kihívásból közösség, közösségből pedig ünnep. A Tiszától a kastélykertig ma minden a miénk. Idén a Huligán zárja az egész napot.